Kedves Gerda, orm vagyok. Hogy megy sorod? Gondoltam, hírt adok magamról. Dúskálok minden földi jóban. Azt hiszed, a homokozóban vagy, bányász? Ide azt a lapátod! Nesze! Sikerült kiolvasztanom az összes trollt bátor királyunkkal egyetemben. A főnököm folyton dicsér. Ostoba fajankó! Ne is lássalak, orm! Kinyis! Segítsen! Mi a ménkő? A hős, aki megmenti az unokahugomat, nőül veheti. Minden tőlem telhetőt megteszek, amit tudok. Csak hadsereget toborzok a hercegnő megmentésére, nem nagy ügy. Nem viccelek, ezentúl a palotában fogsz élni. Most már kezdek megormolni rád. Segítenünk kéne neki. Nem csak a sákánnyal bánok jól, el is kalapállak! Édes, mit kapsz az ormod alá? Hirtelen ránk tört a pánik. Még vakmerő seregem is megfutamodott. Ormot üldözi a hókirálynő. A fekete sziklánál vár ránk. Mind meghalunk! Tüzet nyis! Jégszobrot fogyasztok az összes barátodból! Hókirálynő 2. Februártól a mozikban 3D-ben is.